Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban a Romániában terjedő álhír, illetve csalási típusokat vesszük sorra. Most éppen a hamis nyeremények és csomagok érkezését ígérő értesítésekről lesz szó, amikor a csalók a jó dolog, valami jó dolog megszerzésének a vágyát keltik föl bennünk, és erre appellálva, erre támaszkodva vernek át minket. Tehát nagyon fontos, hogy ezt az érzelemkeltést ezt mindig tetten érjük saját magunkon, és akkor mutatom is, hogy milyen példák vannak itt, amikor gyanakodnunk kell. Ez a szokásos módszer. Egyszerűen csak a semmiből kapunk egy üzenetet, egy SMS-t, hogy részt vettünk egy nyereményjátékban, és micsoda csoda történt, nyertünk is. Na, amikor ilyen van, akkor rögtön gyanakodjunk, hogy átverésről van szó. És ugye semmit nem kell tenni, csak rá kell kattintani erre a gyanús linkre, amit megkaptunk, és akkor már jön is a nyeremény, valószínűleg valamilyen vírus formájában, vagy az adataink ellopása, hogyha ez nyeremény, akkor valóban nyertünk ezeken az SMS-eken. Itt is ugye SMS értesítést kapunk, ez egy nagyon bevett csalási forma az utóbbi időben. Arról kapunk SMS, hogy azonnal érkezik egy csomag, amit egyébként meg sem rendeltünk az esetek többségében, és semmit nem kell tenni, csak rá kell kattintani erre a gyanús linkre, amit küldenek, és megadni az adatokat. Magyarországon történt az, hogy valakinek a számlájáról egy ilyen üzenet után több százezer forintot emeltek le, mert egyébként valóban csomagot rendelt, és ugye megkapta ezt a hamis üzenetet arról, hogy valami történik a csomagjába, érkezik, vagy pont, hogy blokkolták, vagy ilyesmi, és tényleg megadta az adatait, és aztán utána a csalók pedig ellopták a pénzét. Az utóbbi időben bevett szokás, hogy neves áruházláncok, illetve márkák fanjai, rajongói oldalakat hoznak létre közösségi médiában, és ezen rajongói oldalak nevében, itt például az IMEG-re támaszkodnak, és IMEG-nek adva ki magukat mindenféle hamis nyereményjátékkal, illetve olcsó termékkel próbálnak bennünket átverni. Itt éppen az a hazugság, hogy az el nem adott laptopokat csak úgy ingyen odaadják. Hát mennyire életszerű ez? Ezeket gondoljuk végig, hogy abszolút nem életszerű dolgokról van szó. Ugyanez a séma az IMEG fanok esetében, és itt egyébként érdemes még megnézni azt is, hogy mikor jött létre az adott oldal, mert sok esetben ezek ilyen néhány napja keletkezett közösségi média átverős oldalak, ne dőljünk be nekik, soha semmilyen adatot ne adjunk meg. A jelenség egyébként nem csak Romániára jellemző, abszolút nemzetközi, Magyarországon itt csak az utóbbi néhány napban 2 ilyen példát is találtam, ismerőseim osztották meg. Az egyik a Pepco fanok nevében nem létező ajándékokat kínálnak. Ugyanez igaz a Penny Market nevében elkövetett csalással születésnapi meglepetést kínálnak. Itt egyébként sokszor a helytelen megfogalmazás is lebuktató tényező, de ezeket senki el ne higgye, hogy ezek valós adatok. De egyébként fejlődik a technika, mert mostan például szabályzat is van. De természetesen lájkolni kell és megosztani a dolgokat. Privát üzenetet küld a nyertesnek, hogyha ilyen van, tehát ezt senki nem fogja megtudni, hogy valaha valaki nyerte, nem nyert senki, ezt én itt most elárulhatom. Hogyha valahol azt látunk, hogy hosszasan sorakoznak az ilyen osztva kommentelek, akkor azonnal gyanakodjon mindig az ember. Ez is ugyanez a kategória, a Pepco Fans oldala Romániában is létrejött, ugyanígy szuper nyereményeket lehet nyerni. Nagyon érdekes, hogy ennek a linknek mindig meg kell nézni a linket betűre, semmi köze nincs az eredeti Pepco oldalához, tehát ez már rögtön lebuktatja. Nagybetűs, indokolatlan nagybetű használat, az álhírekre, átverésekre utaló jelek ugyanúgy megjelennek már, csak ebben a hozzászólásban is. Ugyanez igaz erre a példára is. Itt is fanokról van szó, gyanús jel, hogy egy napja jött létre csak az oldal. Egyébként angol reklámszövegek is például itt felbukkannak, tehát angol-román nyelv keveredik. Itt egy nemzetközi átverésről van szó. Nyelvtani helyesírási hibák is vannak ebben a üzenetben, ezekre is figyeljünk oda, tehát hivatalos forrás soha nem fog nyelvtanilag, helyesírásilag hibás üzeneteket közvetíteni, az esetek többségében ezt azért hozzá kell tenni.
Itt egy példa arra, amikor egy adathalász csaló hálózatot a valódi cég leplez le, tehát érdemes ezeket a hivatalos közleményeket is elolvasni, tehát itt ugye az eredeti cégnevet a hamis cégnévtől egy kötőjel különbözteti meg, tehát még a logót is lelopták, itt ugye used products, nincs kötőjel, a hamisnál van kötőjel, tehát betűről betűre, szóról szóra, írásjelről írásjelre kell megnézni ezeket a jeleket, ezeket a lebuktató jeleket, de általában mindig van valami lebuktató jel, ez a jó hír. Instagramon mindenki szuper dolgokat nyert már, csak soha meg nem kapta, tehát amikor egyszer csak egy ilyen bejelölnek valami fantasztikus nyereményet, akkor ezeket nem szabad komolyan venni. Ez is nemzetközi trend. Itt 1 milliós nem létező nyereményjáték résztvevőinek választottak ki minket, akár 1 millió eurót lehet nyerni. Micsoda fantasztikus lehetőség, egyetlen egy probléma van vele, hogy ez egész hamis. És ezt ugye ráadásul a Google vezérigazgatója ír nekem személyesen. Hát minimum a Google vezérigazgatója írjon, mert én akkora nagy ember vagyok, de hát ez azért mennyire életszerű már egy ilyen. Nem létezik olyan cég, hogy Google EU, tehát már ez lebuktathatja az üzenetküldőjét. Helyesírási hibáktól egyébként hemzseg az üzenet, tehát ez a helyesírási hibák, elírások, betűhibák, elgépelések, ékezethibák, ezek mindig visszatérő jelei az átveréseknek. Tehát ezeket figyelembe kell venni. Mindig nézzék azt, hogy honnan jött, tehát itt rá kell vinni az egeret a küldőre, és akkor kiírja az e-mail címet, a valódi e-mail címet, ez is lebuktatójel, illetve hogy írják alá, hogy szólítanak meg minket. Tehát ezek mind árulkodó jelek, az ördög a részletekben rejlik. Ugyanez igaz ezekre a példákra, itt a Román Posta nevében küldenek átveréseket, itt is a megszólítás is lebuktató jel, a linkek, a feladó, attól, hogy valahol megjelenik a Román Posta logója, attól még ne higgyünk ennek. Itt is 48 órát ad az intézkedése, tehát sürget minket, ez is mindig csalásra utaló jel. Ugyanez igaz a Dedeman barkácsáruház nevében küldött csaló e-mailre, ahol iPhone-t lehet nyerni egy barkácsáruháztól, tehát már ez is sántít, és akkor itt ugye ez nyilván nem a létező e-mail cím, itt nem a Dedeman valós honlapjára fog vezetni, ezeket mind-mind meg kell nézni betűről betűre. Szóval összefoglalva, mik a gyanús jelek ilyenkor az átverésekre? Az érzelemkeltés mindig, tehát vágyat kelt, vagy ránk ijeszt. A cél, hogy a kritikai érzéket kikapcsolja, ne észszerűen gondolkozzunk, ne figyeljük ezeket a visszatérő jeleket. Gyanús, amikor hirtelen a semmiből egyszer csak szerencsés kiválasztottak lettünk, nem így szokott működni általában. Lehet, hogy van olyan ember, akinél igen, de a többségnél általánosságban ez nem mondható el, hogy csak úgy a semmiből nyerünk valamit. A túl szép ahhoz, hogy igaz legyen kategória, amikor beleesik az üzenet, akkor mindig gyanakodjunk, gondoljuk, hát mennyire életszerű ez az egész, ami történik. Attól, hogy látunk egy adott cég, üzletlánc, posta logóját, azt látjuk, nem biztos, hogy az üzenet tőle származik, meg kell nézni, hogy honnan jött. Meg kell nézni ezeknek a hivatalos oldalát, hogy tényleg ott van ilyen nyereményjáték, hogyha ott nincs, akkor semmi kerestünk valónk nincs. A valóságban ezek a nyereményjátékok, mert léteznek ilyenek, sokkal kevésbé izgalmasak, sokkal kevésbé értékes nyereményeket kínálnak. Tehát nem életszerűek ezek a szuper nyeremények, amikről ezek az álhírek, átverések szólnak. Attól, hogy valamelyik cégnek a neve szerepel egy linkben, be van írva, attól még az nem biztos, hogy az ő honlapjára vezet, meg nem biztos, hogy a tőle érkezett az e-mail cím, tehát ezeket nagyon-nagyon meg kell figyelni, és szeretettel ajánlom ebben az esetben is mindenki figyelmébe a Nemzeti Kiberbiztonsági Igazgatóság oldalát, ahol nagyon sok hasznos tippet lehet olvasni. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy a videó megtekintése után már azért mindenki óvatosabb lesz a fantasztikus, hatalmas nyereményekkel, amiket egyszer csak e-mailben vagy SMS-ben kap.